Tatnagy színházba dolgozott, azt tudja, hogy évadban gondolkodunk, tehát nekünk most új év kezdődik, pontosan a 14. évad, színház műfajában, és szeretettel köszöntök mindenkit, én Bácskai Júli vagyok, nekem jutott eszembe 2000-ben, hogy akkor talán meg lehetne mutatni mindazt a mondandót, amit én képzelek a dolgokról, meg a pszichológiáról, több dimenzióban élő húsvér színészekkel, és azóta van ez a bizonyos pszichoszínház. Azért elmondom, mert látok újakat, hogy engem ide nem nevezett ki senki. Ergo, nem is lehet leváltani. Ez azért egy nagy szakmai előny és nagy szabadságot biztosít. És hát van egy olyan késztetése az embernek, hogy lehetőleg jót csináljunk, mert akkor íme, itt van a közönség. De olyan nehéz megtalálni, hogy hogy akarjuk azt a jót, hogy az ne kényszeresen legyen jó. De eszembe jutott a napokban például Szabó Istvánnak az egyik interjúja, amikor megkapta az Oscar-díjat, ami azért a legnagyobb dolog. És akkor nem azt mondta, hogy hú, de örülök, hátradőlök, hanem ja Istenem, most már csak még jobb filmeket kell csinálni. Na hát erről fog szólni a mai előadás, hogy miért is van bennünk ilyen bizonyítási kényszer, és hol vannak a határai annak, amikor az ember bizonygat, vagy erőlködik, vagy lazán akar jobb lenni, és szerintem ez mindenkinek vagy a magánéletében, vagy a munkahelyi életében, vagy mindkettőben ismerős lehet. Kik azok, akik most először vannak a pszichoszínházban? Jó, akkor mindenkit szeretettel üdvözlök, nem utoljára, mert azok, akik visszajárók, már tudják, hogy gyakorlatilag minden egyes alkalom premier, így születik a szemetek előtt, improvizálni fognak a színészek, szegényeket a mély vízbe dobálgatom befele, van egy laza forgatókönyv, a mottónkat azért még elmondom, nem a te életedet boncolgatjuk, de beletrafálhatunk. Nem a miénket teregetjük, de nagyon itt leszünk. Ez a mi mottónk, és a mai nap velünk fog játszani, imádott, szeretett, drága Botos Éván. Nem kevésbé imádott kollega beugrott hozzánk, Szabó Győző. És szintén néhányszor már hegedült nálunk volna. Hát a pszichológus az sokszor csinál párterápiát. Néha meg kell fejteni, hogy miért jönnek ezek egyáltalán pszichológushoz. Van, amikor ők se tudják pontosan, hogy mit tudok én neki segíteni. Van, amikor csak azt érzik, hogy valami nem stimmel. Valamiért kicsit görcsölnek. Itt most egy ilyen helyzet van, jön hozzám egy pár, csak annyit tudok, hogy ketten vannak. Tudod, hogy én ebben nem vagyok jó egyszerűen, én naptáram, itt van a fejemben, rohanok, intézkedek Sri Lanka, ágazat, cunami. Hát akkor tartja, meddig tart, ugye? Elmondom. Elmondom. Csak nem szeretem azt, hogyha valamit megbeszélünk, akkor az nem tartja. Jó, nem, és ez van már egy ideje, ugye? 3,5 hónapja és pedig egymást, és már én nem tudom. Egyszerűen nem is értem. Én kezdeményeztem, ugye, mert egy... Az a helyzet, hogy... Nem. Jó,
Na ez a pedagógus, igen. Na. Szóval, ugye hangsúlyozza a folyton siet, folyton rohan, nincs ideje, Azért bukott ki, mert van ez a feszültség most egy kicsit később, de nem, tehát azért nem, nincs, nem így vagyunk. Nem, mi a kérdés? Tehát mi az, amiben tudok segíteni, hogy egy kapcsolat elején... Egy speciális kapcsolat az elkezdjük, mondjuk, mert ugye nekem a karitatív és egyéb tevékenységeim mellett nem nagyon van időm ismerkedni, tehát gyakorlatilag egy társkereső oldalra tettem fel a hirdetést. Viszonylag gyorsan megpárt találtam 3,5 év után, tehát azt hiszem, hogy ilyen volt, nem mehet semmi. Tehát így a fénykép volt, ami nem volt, inkább a kölcsönös? Nem vagyok egy matuzsán, de azt tudom, hogy mit akarok. Tehát, hogy nekem, én, amit akartam, az ott volt leírva, jó képű. Tehát, hogy mégis azt mondom, hogy belefér. Én már nagyon nem akarok keresgetni, nem akarok boncolgatni lelkeket. Ő annyi idős, úgy él, nem dohányzik, van munkája, valamit szeret, hobbija is van. Igen. Korba megfelel. Gyakorlatilag el lettem kapva. De mi volt az alapelvárás? Elvárás az, nekem van egy életem, szeretem, van ritmusa, van beleje, amellé, hogyha az befér és tényleg, befér, azt sűrűre csináljuk. Hát ugye, amikor a főnök asszony, azt mondja, hogy igen. Ja, az mindegy, hogy én milyen állapotban vagyok, teljesen mindegy, mert ugye napfényben pizdézem szegény gyerekeket cipelem be a kórházba. Ilyenekről fogunk ezt kiadjuk, hogy idegenből. Nem. Én is adtam ki, mindent regisztráljon most, megadtam az adatokat. Paraméter. De egyébként egy fantasztikus lélek. Igen, most csak egy erről, mert tényleg egy órája várok, és egész nap dolgozik, biztos, hogy csokit elfogad. Hát csak úgy volt, te legyen meg, nem szóval. Egyébként ezzel is támogat egy éhező. Alapítva, akkor majd még kérek belőle. Ja, de jó. Jó. Nem veszek vele. Igen, ez a baj, azt gondolja ő is, hogy ezt én üzletben szóval szép dolog, hogy dolgozunk is, de azért párkapcsolati szakértőhöz azért szoktak menni, mert hogy a párkapcsolatban van kérdője. Mi a kérdője? Vagy pont? Én azt gondolom, hogy ez mert igazából éppen annyit vagyunk együtt, amennyi. Nem terhes, nem gond. Tehát amikor már kipukkan a lufi, akkor egyszer kitaláljuk, hogy ki mit csinál. Tehát már amikor a feszültség elindul, tehát nagyon jó, nagyon okos, mert akkor jön egy telefon. De azt én rosszul gondolom, hogy egy új kapcsolatban valahogy az emberek mindig a legjobb felüket, a legjobb arcukat, a legjobb képességüket. Ezt a megcsinálást, hogy mutassam a legjobb felületemet. Hát vagyok, amilyen vagyok, van egy tényleg egy nagyon fontos munkám, nincs nekem erre időm, hogy most mutassam a legjobb felületemet. Hát olyan felületem van, őrzt meg. Nekem meg így jó rabszolgaként is. Szexuális rabszolga vagyok. De ez nekem jó, ezt vállaltam, és van is időm, mert van időt. Tehát te a beosztásod. Az én beosztásom az. Nekem nem az. Tehát ez végig is működik. A túlzásokba esek a múlva. Túlzás? Igen. Jó, hát... Jó, hát akkor legyen az, hogy jövő hétre valahogy jó lenne kitalálni, hogy mi a kérdés. Értem, legyen valami konkrét. Nem kell, hogy egy nagyon... Jövő héten hány órán? Nem tudom. Csak most akkor most egyezzük meg. Jó, tehát a jövő időpont hétre? Jövő hét? Jó, de akkor itt van. Hét. Nem írom, hogy fel itt van. Nem, de már itt van. Jó, akkor jövő hét. Akkor is annyi minden történik. És akkor hát, ha kitaláljuk, vagy kitaláljátok, nem muszáj nekünk magázódni. Jó, akkor mibe segíthetek? Mert azért valami feszültség, valami kérdés van.
De nem az én dolgom belétek beszélni, hogy a probléma. Jó? Na, majd kitalálj. Tehát, ahogy így látszik, hogy egy harmonikus kapcsolatban élünk. Amit ebből leszűrtél, ugye, a szakmailag úgy tűnik, hogy minden rendben. Tehát kérdés fel, hogy mit keresünk mi? Nem, mit keresek én itt? Az én kérdésem az az, hogy nekem mi a dolgom egy kapcsolattal. Ezt a vonalat legyen vagy szaggatott, vagy ne legyen. Az a kérdés. Hogy? Hát itt még körülöttetek nincs egy gömbölyű kör, az biztos. Igen? Mondtam én? Nem. Ez az. De azt érzem, hogy jól akarjátok csinálni. Tehát, hogy például ezzel a gesztussal, hogy ide jöttetek, ezzel is nyilván mindent meg akartok egymásra érteni. Persze. Én szeretem nyilvánt. Ilyenkor általában nem szokott. Ez újdonság? Ez mi? Mondta, én nem szeretem, hogyha ilyen közegben ilyenről beszélünk. Értem, tehát legyen az intimitásom, maradjunk az aulánkon belül. De. Jó, akkor most lapozunk egy kicsit, és megnézzük közelebbről Éva történeteit, Éva életét, a hozzákapcsolódó sztorikat, és mindjárt belecsöppenünk az ő munkahelyére. Hát ez pedig majd mindjárt meglátjátok, hogy milyen cég. Csak annyit mondhatok, hogy világhírű. Buonasera, Miki, sok szeretettel, mindenkit ezen a csodálatos napon. Összegezzük az évet. A fagyi Magyarországon jó. Fagyiból rengeteg fogy. Fagyi télen, fagyi nyáron. Ti, itt, mind. A fagyi mindenkinek, vagy a új kampány kitalálta, majd a díjat át fogom adni egy pillanat, hiszen van egy kiemelkedő, egy éldolgozónk, egy profitorientált, egy sikergyanús, egy már eszetlen karriertörténet lefutott nő, majd mindjárt szólítom, csak elmondom, miről is van igazából szó. Ma Magyarországon a fagyi egy unikális, egy hungarikum, mert létezhetetlen, hogy nincs már zenéről fagyi, mindenféle fagyik vannak, és most ez a hölgy, aki kitalálta, nagyon régi mondák, nagyon nem vicces, gyerekkoromban sem nevettem rajta, bár olaszul nem igen tudnám lefordítani, hogy kicsit el is felejtettem, hogy olasz vagyok, de ugye nem igen tudnám lefordítani, hogy miért jelent ez a mondat, mondta nekem apám, a Magyarországon a fagyi visszanyál. A fagyi visszanyál ma megcsinálta a terméket, igen, akinek most átadom, Boltos Leonora, aki átveszi ezt a díjat, Leonora. Köszönöm. Ez a zenélő fagyinak az alapdala. Igen. Itt hallottak. Ja, annyit még hozzátennék főnök, hogy fantasztikus volt a beszélje, kerek egész és a lényegre törő. Nem Leonora, Eleonora, nem tudom mit mondani, Éva, de igaza van a tévesztésben, mert igenis a munkahelyen kell a kitűző. Nem személyeskedünk, nézegetjük, mert gondolkodunk ki kicsoda. Nem ezt mondtam Éva? Jó, ezt mondtam Éva, nem? Nem baj, igaza. Éva mondtam, ugye? Ugye ki merre meg mondani? Elhangzott. Pontos Éva, kikérem, de azt hiszem, azt gondolom, itt mindegy. A lényeg az, ez, amit te ma, Éva, elértél ma Magyarországon a fagyi visszanyal akcióddal. Az zenélő fagyival, azt gondolom, hogy így tovább, csak így tovább. Köszönöm. Óvatosan, olvad. Ez is fagyi, ez elképesztő, ez az új termék. És most jön a rész, amit egyszer ez a nő. Példát mutat, kérem, ez ami mindent, te tudti be, mindent elvállal. Ezért én és a vezetőség úgy dönteni, hogy én vagy te, tiéd a keleti régió, az északi régió, a déli régió, a nyugati régió, főváros, egész ország, hát ő tudja, ő mindent tud, ő mindent bír. Tessék, erről a nőről, erről mindent tenni. Ő a mi példaképünk. Tartsuk meg Évát! Mert ami
amikor én kitaláltam a libamájas fagyit, akkor utána az egész ország, bármilyen híradóban megnézik, mindenhol libamájas fagyi van, az én voltam. Az én találtam ki, tudja. Éva. Most van a zenélő fagyi, ami ritkaság, különleges, és én érzem, hogy érdemes volt belefecolnom reggelt, estét, minden, viszont nem tudom, hogy nem kéne külföldre is terjeszkedni. Éva! Egyszerűen gondolat olvasó, hogy hiszen most akartam bejelenteni az új hír. Hát persze, itt csipolnak a fülembe. Igen. Most megkaptuk egész Európát. Ázsát, Amerika! És ahol nem kell fagyi, de mégis lesz. Az északi sarkot. De! Mit gyallak az eszkimók? Mit gyallak az eszkimók? Melódia, Éva, az egész világ a tiéd, mit szólt, hogy érdekos magad? Jól, de ez kihívás, ez nekem kell. A férjed magadra viszed? Mi? Kim? Vagy mi? Hogy? A férjed magadra viszed? Nincs, férjem nincs. Nincs? Nem. Micsoda remek maga miatt, Éva, te vagy a mi emberünk. Ne, férj, gyere, így kell csinálni. Nekem ez, hogy elmekem, ez a fagyi. Igen. És de könyvbe lábadt a szemem, azért volt a top szemem. Nem tudom erre, ne nézzék egy rosszat. Jó, csak itt. Köszönöm. Csak itt. Köszönöm szépen. Hol az? Után, Éva mégsem a saját ünneplésével foglalkozik, hanem egy egész más akción törje a fejét, most magánemberként. Sziasztok, Katri, akkor tudom, hogy késő szólok, de hogy akkor ma este, képzeld el, lenne egy ilyen meglepő parti a Győzőnek, most van egy nagyon-nagyon kis évfordulója, és hogy tudom, hogy most már nagyon-nagyon szorít az idő, de gondoltam, hogy a beteg a kisfiú, a házas. Jó, de nem, semmi gond, nincs gond, ne hülyéskedj, persze. Éva, nem, kérlek, ne. Éva, ne szólj el a léci, majd ott most kaptam meg ezt a díjat, most kaptam meg ezt a díjat a napokban, örülj neki kicsit, nem. Örülök, csak nagyon fáj a fejem, nem tudok ebbe a fénybe örülni így nagyon, örülök persze, ha ne haragudj, jó? Egy pillanat türelmedet, kérem. Te, elmegyek jogázni, jó? Hello, Adri! Figyelj, küldtem ezt a kör e-mailt. Tudom, hogy elég személytelen, de hogy lenne ma este a Győzőnek. Tudod, az a kis meglepő parti, 2 óra hozzá múlva ilyen. Tudom, hogy később küldtem, ne haragudj rám, de... Te? Jó. Aha! Ja, nem az a késő. Nem, akkor már nem. Jó, hát figyelj, rend. Jó, semmi baj, sziasztok! Hát ez nem akar összejönni. Várjál már kicsit, még az oltatot. Nem kell, gyere, kicsit, figyelj, nem. De tudod, hogy nem szeretem. Egyrészt vannak barátaid, akik nem is ismered, csak felületesen. Azt mondom, ez nem az az én barátaimat, meg te nem szereted. Meddig kell még itt ülnöm? Addig se tudok telefonálni, felállhatok. Most már vagyig lelkészünk. Nem, nem tudom. Mégis csak a születésnap alatt szervezünk. Nem veszik fel. Ez csodálat. Jó, ne arra. Én szeretnék neked egy normális ünnepséget, tavasságot csinálni, meg elmentünk oda valahogy vacsorázni a bajzit. Igen, csodálatos, ott kettesben a gyertyafényes. Igen, jó, persze. Tartottad. Nem is tudom, hogy volt el. Velencében voltunk. Na jó, mindegy. Szerettem volna normálisat. Most miért baj ez? Miért én vagyok a hibás? Nem élnek rá, dolgok, beteg a gyerekek. Nem tehetek, ahol most ilyenkor születtem. Most kis megvettem, mert egy július 7-e, tudom. De nekem még egy kicsit előbb is eszembe jutott volna, már ne is arra. Jó, van, nem. És mi mióta a meglepetés partja, amit előtte mondogatott, hogy gyertek el a meglepetés partja. Csináljuk, hogy mindenki meglepődött. Jó, de most miért ülsz itt? Neked most jogán lett volna, nem? Hogyha jogán mozogsz, akkor nem hallod, hogy szervezem a rohadt meg, bocsáss meg, itt a meglepetés partja. Menjél jogázni. Ne menj most már, ne menj, mert mindjárt kezdődik, mert nem tudom, hogy ki jön el. Nem irány senki. Nem, imádom, mikor ilyen vagy. Dühöm még egy kicsit. Nem dühöm is, ezt miattad csinálnám. Értem, vagy miattam? Jaj, már megint jönnek a szófoszlányok, nem akarom összerakni, nincs hozzá kedvem, ne haragudj, most hadd nézzenek, hogy írt-e valaki vissza, arra kérdére. Miután, hogy az én barátaimnek a száma nincs benne a telefonokban, nem értem, hogy fognak ők megérkezni ide. Hát most nem mindegy az, hogy ki lesz itt. Az a lényeg, miatt szeretnek téged, hallottak már rólad. Hallottak. Némelyek. Voltak irányítás. Az én, tehát ismerem őket.
cégtől, ők tudják, milyenkor a dolguk. Örülnek neked. Ennyi. Aha. Nem írt vissza senki. Jó, figyelj, nagyjából 3 percről megszületek, úgyhogy elmegyek és megiszom egy mandarin kokteilt. Ez az ember nagyon aranyos, hogy nagyon kedves, nem olyan régóta ismerem őt, és hogy lenne este itt egy ilyen parti, ahol csak annyit kellene önöknek csinálni, hogy összegyűjtök, lekapcsoljuk a lámpákat, és egyszer csak fel a lámpa, boldog születésnapot győző. Ugye, ez nagyon aranyos, megható dolog. Nem ismerjük egymást, de hát egyébként a győző nagyon kommunikatív. Tehát lehet, hogy önök között talán egy olyan embert, akivel később akár beszélgetne is, vagy barátjának tudhat. Plusz, ő nagyon sokat karitatív, pedig mindenféle kis gyerekek, ilyen furcsa, borzalmas sorsú, meg ilyen mindenféle gondokkal terhelt gyerekekkel szokott beszélgetni. Hatja, önöknek is van egy ilyen, vele lehet erre beszélni. Mert ő ad tanácsot, meg belviszi magával egy helyre, ott el biztonságban. Én azt gondolom, hogy ugye nem gond, hogyha most így eljönnek, és akkor ez megtörténik most. Ez neked nem kínos. Látod, mit meg nem teszek? Tessék, személy, tessék, utasd be őket, személy, tessék, egytől ennyi sorba, tessék. Urat, hogy hívjad? Nézd, hát most miért vagy ilyen, miért fontoskodsz? Hát ide itt vagyunk, egy térben, sokan, közösen... De gyakorlatilag kimentél az utcán és összegyűjtöttél 30-60 embert, hogy csak hogy nekem örülhessen? Sose lehet tudni, hogy nekik mire van szükségük. Lehet, hogy pont ez ad a napjuknak, vagy az életüknek egy nagyon szép energiát. Az energia, az univerzum közös. Minden emberen átfut. És akkor lehet, hogy ő lesz, hogy fut, akkor ez egy örömmel tartalik, és neked ez egy szép születésnapot ad. Volt már ilyen szület? Akkor köszönöm szépen, hogy eljöttek a születésnapomra. Úgy örülök. És most nagyon boldog vagyok. És most énekeljük el, hogy volt. Boldog szüli napot, boldog szüli napot. Ez is küldetés teljesítem. Hát kérdés, majd erről jövök beszélgetni, ezt nem mondtam az elején. Természetesen csak a szerepből kérdeztem, hogy kik ezek, hogyha nem. De még kérdeztem, Szabóra. A kis sort akarsz olvasni? Szóval majd jövök beszélgetni, hogy ki mit gondol erről, hogy vajon most mondjuk egy ilyen esemény, ami valamilyen szinten mégiscsak összejött, ér-e ennyit, vagy hogy a befektetéssel arányos volt-e ezzel a kicsit kényszeres erőlködéssel, arányos volt-e végül a végeredmény, majd erről eszmét fogunk cserélni. Viszont engem általában pszichológusként is nagyon érdekel, hogy honnan jött az az ember, akit a jelenben megismered. Hogy került ide? Hogy honnan dolgozta magát egy másik szituációba? És most mindjárt meglátjuk, hogy milyen lehetett Évi, akkor még Évi volt. Odahaza, egy nyírségi kis tanyán. Húzza. Nincs, ez kicsit szomorú. Jaj, Évinket. Bocsáss el már. Tessék? Ja. Ha majd ne fejezted, akkor ne felejtsél már kiugrani egy tyúkokhoz, aztán megnézlek, hogy a tyúkok letoltak-e, aztán hozott be nekem szépen mindent. Nézd a kecskék alá is. A kecskék alá, hogyha az holnap lenne, az nem megmond, mert nekem most el kéne... Nem hallom, mert agyja hangosan húzza a cigányot, hogy halkuljál már egy kicsit. Hogy ettől nem lesz kevesebb a százas. Azt akarok kérdezni, hogy a kecskék az nem adnak hónapra.
mert nekem meg kéne menni, mert van most a Jucska nénye. Hónap is van dolog. Van dolog. Minden nap van dolog. Hétfőtől vasárnap. Jó, van a Jucska nénye. Addig, amíg a szem és hétvégi ebédet el nem fogyasztjuk. Jó, apu. De hogy a Jucska nénye mondta, hogy van, lenne egy ilyen kurzus, ahova mehetnék, és akkor az kell... Várja. Egy idegen szó belekeveredett a mondatba. De a kúr, azt értjük. Ahol a kurta farkú van, az is, ugye? Igazad van, jó van. Azt mondta, hogy... Ja, csapjuk már hozzá. Mi van? Az van, hogy van egy ilyen... Mi mondanak a városban? Mi van? Mi mondanak a városban? Azt mondták, hogy... Megkérdez, visszakérdez a lányom, visszakérdez. Tehát a én nagyapám lányom se kérdezett vissza, meg senki sem kérdezett vissza. Amióta ez a család, Szabó család, azóta nem kérdeznek vissza a lányom az apjuktól. Tárgya, édesapám, bocsánatot kérek. Ága, édesapám, bocsánatot kérek csak. Az na, meg... lehet folytnak a takarit. Aztán majd a lábvizemet is majd hozzad, mert már egy kicsit meg kéne áztatni a kurcsapás lábvizemet. A Jutka néni mondta, hogy van délután az a zenei csapat, na, nem kurzus, zenei csapat, akik együtt énekelnek, táncolnak, és mondta, hogy nekem lenne képesség. Ügyelj egy kicsit meg. Na, elmondom neked valamit, viszonylag röviden, jó? Jükapád, az én papád, Szabó Győző, ezen a birtokon nőtt föl. Itt dolgozott, itt gazdálkodott. Jükapád, Szabó Győző, ő is itt gazdálkodott. Itt élt, itt elérte a állatokat. Itt gazdálkodott, itt nevelkedett, itt született meg. Dén nagyapád? Szabó Győző. Szabó Győző? Igen. Itt nevelkedett, itt gazdálkodott, itt tölt föl. Hortapjának, szénát, szalmát, tojást, itt. Az anyja, úristen, már vereste, csapkodom a térdemet. Aztán megszületett. Nagyapád? Szabó Győző. Itt tölt, itt nevelkedett, itt gazdálkodott. Nem vagy ott soha a városban, itt ezen az egy millió, na jó, nem, 100 000 hektáron. Itt nevelkedett. Még nem megszületett. Szabó Győző. Szabó Győző, az apád. Édesapám. Kéne most, mert a időpont. Na most, aztán megszülettél. De? Nem a jó Isten, áldja meg a jó Istent, hogy nem adott egy fiúgyermeket a kutya úristeinek. Még egy kezdetben eljátszottam a gondolattól, hogy téged is Győzőnek fognak hívni. De aztán, ugye úgysem ész ki erre a tanyáról sem, erre ott nem néz, még csak engem sem egy kis hülyének. Aztán megkegyelmeztem rajtad a sors és a jóisten jó voltából, és elneveztelek Évának. Éva, aki itt él velem a paradicsomban. Jut eszembe. Paradicsom, meg van permetezve? Be van szedve? Leszedtük, elvitték a kotét. Be van főzve? Az még nincsen, mert Juliska Réni most viszi a... Milyen paradicsom az, ami nincs befőzve? Az a másik telki paradicsom, a másik az őt, az el van téve befőtnek. Jó? Apu, akkor most elmehetek. Vagy akkor mit mondjak? Hova? Na most mondjad hova. Mondjad. Most akkor mondjad. Mondod vagy nem mondod? Mondjad. Én meghallgat. Te meghallgatta engem, én is meghallgatlak téged. Igen. Hegedőnye. Te van itt heged is ennek. Olyan szépen húzigálja nekem. Néha kicsit hangos. Mindenféle olyan, amivel az ember kiadhatja. Ennek örülök, ez jó, népi hangszer, ez jó, itt fogod tudni nekem húzni majd esténként. Hát, hogy másfajta. Pohár bor mellé, ha? Hát, másfajta dalt is lehet rajta, nem ilyet. Mit csodál? Bonien? Bonien. Az már nincs, mert az még akkor volt, amikor még apám. De most már nem az van. Nincs már Bonien? Bonien már nincs. De én emlék, hogy olvastam, vagy újságban, hogy feloszlott, de az nem ma volt. Ma volt, apu. Nem, a lényeg az, hogy Bonien tánc is meg elszeretnék, akkor mehetek. És akkor, édes Éva. Ki vigyázz jó apádra? Ki gondolsz az állatokat? He? Vége lesz ennek a sikertörténetnek? Hm? Mi gazdálkodunk a környékre mindenhol? Minden viszik a jussajtot, kecsesajtot. Apu, engem ez így, most azt gondolom, hogy nekem ez így nem, én ezt nem szeretném csinálni. Engem nagyon idegesítenek a kecskék, a tyúkok is. Én azt érzem, hogy jó állatok, vigyázni kell, hogy meg ne dögöljön, de én nem szeretném. Engem nem motivál, nem okoz, tehát hogy nem akarom ezt csinálni, azt gondolom. Én szerintem ez így nekem, én nem, majd, ha majd nem.
egészen kicsi. Aztán ezt eddig miért nem mondtad apának? Hát én...